sosoron innád is áldjon meg az Isten is téged, Rózsám, engem is, még aki fölnevelt is. Ha te tudnád, amit én minden legény vagyok. A Cinegemedár népdal éneklési verseny legnagyobb előnye, hogy a tehetségek meg tudják mutatni magukat a világnak. Számos példa van arra, hogy országosan elismerté vált muzsikus ennek a sorozatnak köszönheti a sikerét. Ilyen volt Zsikó Zoltán, aki egy hasonló versenyen tűnt fel. Egy népzenei versenyen megismerkedtem Vakler Annával, aki a Zeneakadémia Népzene Tanszékének az egyik alapító tanára volt, és gyakorlatilag feltette azt a kérdést, hogy szeretnék-e komolyabban foglalkozni a zenével, és persze gimnazistaként, bátaszéki gimnazistaként korlátozottak voltak a lehetőségeim a népzene tanulás iránt. Persze a legjobb kezekben tanulhattam Bonyhádon és Szekszárdon a zeneiskolába, de mégiscsak azért ez egy korlát. És hogyha annak idején Vakler Anna nem teszi fel azt a kérdést nekem, hogy szeretnék-e komolyabban a zenével foglalkozni, akkor nagy valószínűséggel soha nem járhattam volna a Székesfehérvári Konzervatóriumba, és aztán pedig nem nyerhettem volna felvételt a Zeneakadémiára. Azért hoztam ezt a személyes példát, mert tulajdonképpen azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos jelentősége ennek a versenynek, és azt gondolom, hogy ha van mire készülni, és van egy olyan platform, ahol egyébként meg tudjuk magunkat méretni, ott komoly visszajelzéseket tudunk kapni a munkánkat illetően, akkor ez nyilván ez egy komoly motiváció is a gyerekeknek. Vakler Anna a szekszárdi forduló zsűriében is helyet kapott. Azt mondja, a népzene egy olyan műfaj, amihez könnyű csatlakozni, hiszen nyelvezete mindenki számára közérthető. Nagyon, nagyon könnyű az énekléshez, nem kell semmiféle eszköz. A testünk, a hangszerünk, ráadásul anyanyelven történik, egy olyan nyelvezeten, ami mindenkinek igény, hogy kifejezze magát. Tehát azokhoz a tehetséges fiatalokhoz, gyermekekhez, fiatalokhoz nagyon, hogy mondjam, nagyon vonzó csatlakozni, nagyon könnyű csatlakozni. Az igazi kérdés szerintem talán nem is ez, hanem az, hogy azok a lelkes emberek, akik egy-egy közösségben ott vannak, egy iskolát tekintve kik ezek a lelkes emberek, egy tanítónő, egy énektanár, egy olyan ember, aki szeret énekelni. Sokszor tapasztaljuk országszerte, hogy ma már nem biztos, hogy a művészettanárok azok, akik ennek a motorjai, hanem egész egyszerűen a szakmán túl nagyon fontossá vált újra az, hogy higgyen valaki abban, amit csinál, és be tudja vonzani azokat az embereket, maga köré tudja gyűjteni, és lelkesíteni tudja, akik ezt szintén szeretnék csinálni. Az éneklés tehát egy közösségi szervezőerő is lehet. Ezek a tehetségkutatók mozdítanak is valamit, csak az a baj, hogy nagyon kevés a szakember. Az iskolában alig van énekóra, meg alig van énektanár, meg hogy mondjam, ami mozdítja előre a munkát, az pusztán csak öntevékenység. Az intézmények segítséget nem igen kapnak. Most, hogy a Cinege elindult, itt most szerveződött egyfajta továbbképzés is, de szerintem ez még mindig kevés. Az már biztos, hogyha végignézzük a mai szereplőknek a listáját, hogy van előrelépés, mert sokkal több a csoport, sokkal több a fiatal. Ez jelent valamit, úgyhogy bízunk a jövőben. Zsandár urak, tessék megfigyelni! Milyen szépen tudok énekelni, ereszel akarom, a babámat akarom megölelni. Ha megnézzük a felszállott a pávát, ha megnézzük a táncházmozgalom virágzását, akkor azt láthatjuk, hogy akik egyszer elkezdenek a népzenével, a néptánccal foglalkozni, azok gyakorlatilag onnantól vérszövetséget kötnek a kultúrával, és vérszövetséget kötnek egymással, és gyakorlatilag tényleg csak barátságok, szerelmek, aztán későbbiekben számos jó példát látunk arra, hogy mennyivel jobban tudnak boldogulni ebben a nagy családban azok, akik a népzenével foglalkoznak. Tavalyihoz képest ma
kevesebben vagyunk az idei Cinege-madárban. Tavaly a nagy kezdet, a nagy újrakezdés, az egy nagy, nagy lendület volt. És ma azon gondolkodtam, hogy talán pont ez a lelkes embereknek a mércéje, hogy ha valamiben hiszünk, akkor nem csak a nagy akciók világában, nem csak egyszeri alkalommal meglökjük azt a dolgot, hanem évről évre ott vagyunk, és mi lehet ilyen ennél, minden lehet természetesebb, mint pont a saját vidékünk, a saját szülőföldünk, az való kötődésünknek a megmutatás, és ebben a népzene népdal éneklés tökéletes. Úgyhogy csak azt tudom kívánni mindenkinek volna mennyiben, hogy ez a lelkesedés, ez maradjon meg, és ez legyen a kapcsolódás a múltunkhoz, és hát ezzel a jövőnkhöz is. Volt egy ilyen mélypont, amikor sajnos a megyét nem lehetett igazából úgy megmozdosítani, de jó pár éve újból visszatért ez a gondolat, és megint szárnyra kapott a Cinege-madár, és ami nekünk nagyon jó dolog, és nagyon jó példamutatás, hogy itt mindenféle korosztály. Tehát mi nagyon szeretjük a versenyeket, meg a gála bemutatókat is, mert ugye a kisiskolástól kezdve a középiskola, a felnőtt kor és a nyugdíjasok köréktől kezdve mindenki. Tehát ez remek egy íve van ennek a dolognak, és a gyerekek csak a példából tudnak tanulni. És hogy mi a jó az éneklésben, arról szóljanak a legkisebbek. Bele lehet adni mindent, meg minden nagyon jó benne, szerintem. Anya mindig azt mondja, hogy használjam ki az ének tehetségemet, és hogy kitartóan énekeljek, és engem ez motivál igazából, hogy anya meg Klárinin is bíznak bennem, és meg kell mutatnom nekik, hogy ügyes vagyok. Csak úgy szeretek énekelni. Van egy lyukas nap,